El kell kezdeni szőmánia. Valaki tudja, mi történt? Nem kell elkezdeni? Ja, mindjárt. Akkor tényleg el kell kezdenünk. Sárk. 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 Na, el kell kezdeni. Na, Tudod, megy, Pszichománia. most. Hát, jó. Oké. Tibi? Na, itt vagyunk újra, ez itt a Pszichománia. És leraktuk a könyveket, most már komolyan vesszük ezt az egészet. Itt ül mellettem, próbálkozunk. Itt ül mellettem balra Tibi, jobbra pedig Sárk. És ő pedig Levi. Így van. Mint tudjátok, ugyebár kedden ZH-t fogunk kérni általános pszichológiából. Tibi, mit kell tudnunk erről az ZH-ról? Igen. Tehát a tippek, hogy mik lesznek benne, mivel hogy több irányból jött az információ, fel vannak rakva a Facebook csoportra, válogassatok kedvetek szerint, vannak ellentétes tippek is, tehát hogy valaki azt mondja, hogy... Nem lehet igazából tudni, hogy igen. Mi az, amit tud. Tudjatok mindent, és akkor nem érhet baj. De van egy-kettő, amit tuti biztosra lehet tudni, hogy benne lesz. Például... Hát meg az izéiben lesz, nem a... Jaj, tudjátok a mi a neve? Hogy hívják? Itt vagyunk, koncentrálunk, szóval... Na jó, mindegy, szóval a lényeg, hogy a Facebook csoport. Ja, ott bent lesz. Benne lesz valami. Tutira megbízható, igen, nagyon. Viszont, amit még nem mondtunk el róla, bár gondolom ti is tudjátok, de ezért jobb lebiztosítani, hogy lesz 20-25 kérdés. Ugye az első felét a Szelényi óra fogja összerakni. Az első két fejezetet, a pszichofizikát és az észlelés, érzékelés, stb. Elméletek. Felkészült tanuló. Érzékelés, észlelés, környezet. Köszönöm. Igen. Szóval visszatérve megint, akkor tényleg tanuljatok rá, már nincsen sok hátra. A többit amúgy a Germán Patrícia fogja összeállítani. Igen, és az első rész, tehát ez a ZH, ez 40 pontos lesz az egész évi megajánlott jegyből, és a második az még 20-60, tehát a második lesz hangsúlyosabb, de erre is azért érdemes tanulni. Érdemes, elég. Ugye, Tibi? Ugye, Sárk? Érdemes tanulni. Érdemes. Érdemes. Viszont, ami meg fontosabb, mert ugye nem ezért vagyunk itt, hogy jövő héten lehet majd jelentkezni a felolvasó este. Tehát október 31-ig lehet jelentkezni, és ide vihetek saját írományokat, amiket ott felolvastok a nagy közönség előtt. Nem. Ez az olyan kényelmes, hogy nem is értem, hogy miért nem. Mi másra lehet használni, hogyha nem ezért csinálták ezt 3 kötetes. Semmi más értelme nincsen. Így van, pontosan. Na mindegy, és az a lényeg, hogy ott még az irodalomról fogtok beszélgetni. Nem ilyen tananyag szinten, hanem az érdekesség. Ja, tehát igen. Szabatosan. Aktualitás. Szabad beszélgetés az irodalom. Így van. Aki tud olvasni, az menjen el. Aki nem tud, az is. Mindenki a felolvasó estre. Így van. Szóval, viszont ami még jól hangzik, és szerintem érdemes lenne megnézni, az a kocsma tanszék. Tehát ez a 2 szó, kocsma és tanszék, ez szerintem ez egy jó kombinit. Ízlelges. Így van, ízlelgessük. Bizony. Október 25-én igen, lesz. Október 25-e, és gyakorlatilag csak pszichósok beszélgetése lesz, viszont nem csak a hallgatóké, hanem tanárok is meg lesznek hívva. Boros Otília és Matuszka Balázs már biztos, hogy jönnek. Többiek még, hát kérdéses. Igen, ilyen témákat fogunk felölelni, hogy hogyan fogadtatjuk el másokkal azt, hogy mi pszichológiára járunk, mert ugye mások így kívülről ezt kicsit furcsán kezelik, illetve... Mondhatni lekezelően. Igen, illetve továbbtanulással kapcsolatban is, tehát ugye a mesterképzésről fogunk hallani néhány szót, és aztán pedig ez az egész egy szabad beszélgetésbe és ivászatba fog átcsapni, szóval gyertek. Az ivászat az folytonos lesz az elejétől. Tanárokkal inni első alkalommal. Akkor ami még fontos ugyebár, hogy és szólnunk kell nektek, az az, hogy Kutatók hete lesz. Sose hibázunk.
Szóval kutatók hete lesz, amit mindenki tudja már, hogy mit kell csinálni, van egy saját kísérlettel, vagy csapat, vagy egyedül. Ugye ezen a héten meg kell csinálni, a Szelényi Nóra, vagy pedig a másik rajta kívül. Gerben Patrícia, de Szelényi Nóra komfortérzetét segíti, igen. Igen. Igen, hétfő délelőtt 10 óráig kell leadni ezt a kis összegzést. Így van. És ami még fontos, hogy kedvenc tantárgyunkból, ami lehet az? Anatómia! Igen! Na szóval, ha valakinek van gyomra hozzá, akkor érdemes lehet elmenni a kedves professzor úrral egy boncolásra. Ja. Az, hogy most mikor lesz még az időpont, pontosan nem tudjuk. Pontosítok. Elindítottam egy szavazást a boncolással kapcsolatban, csak aztán közölte drága jó barátunk és szerető apánk, Barna János, hogy jó, hogy nem jár be anatómiára. Tehát közölte velünk, hogy a boncolás napja az egyben a próba ZH-szerűség napja is lesz, tehát az a szavazás, az a szavazás is, tehát azért érdemes szavazni a napokra. Az már szerintem tuti biztos, hogy nem őszi szünet utáni héten, hanem utána 2 héttel fogunk írni. Viszont november 11-i hét. Viszont a nap az még nem fix, úgyhogy hajrá szavazzatok, mert különben eddig azt hiszem a hétfő is. Meg a szerda is. A szerda az jó lenne. Szavazzatok. Ja. Na, és ami még A pár jó hír. 99-es. Így van. Viszont lesz pár jó hírünk is, mint például... Mik maradnak el? Az, hogy csütörtökön a Csabai Kriszta-féle fejlődésének tangyakorlat elmarad. Na, azon kívül, mintha jól tudom, akkor az általános pszichológia is el fog maradni. Igen? Ezt még nem mondtam. Meg az általános filozófia. Tényleg. Általános. Általános. És az új szövetség is, hogyha Levi jól tudja. Igen, ha jól tudom, igaz, hogy... Tedd a kezed a Bibliára, és így esküdj meg, hogy nem lesz. Szóval az el fog maradni. Szóval el fog maradni a... Nem vagyok benne biztos. Na viszont, mi az, ami még maradt nekünk itt? Maradt nekünk egy foci csapatépítés. Ki mit hallott erről? Azt, hogy lesz egy campus kupa, és hát arra gyűjtünk a foci csapatba a tagokat. Ez azt hiszem 4+1 lesz, vagy? Igen, 4+1. 4+1. Egy csapatot lehet indítani csak? Hát lehet több csapatot is, csak ilyen pszichós gyurmát akarunk csinálni, mert azok lesznek a legkirályabbak. Így van. És nyerni fogunk. És igen, nem akarta, de valójában a Buci így önkéntelen is csapatkapitánya lett, úgyhogy őt keressétek ezzel kapcsolatban. Buckó Márton. Yeah. Na, és ami talán szerintem a legfontosabb, hogyha már beszélgettünk ZH-ról, mindenki tanul rá és tudja, tutit, akkor... Újabb buli! ZH After! Mindenkinek ott a helye. Mi lett a végeredmény? Gong Café. Igen, ahol sörözni fogunk nyilvánvalóan. Kedden 7 órától lehet menni, szóval 10-re már mindenki ott lesz. Persze. Csapjunk egy jó kis bulit. Ilyen kis jó kis beszélgetős, belemerülős. Nincs semmi megkötés. Kedden, gong, gyertek oda. Így van. Ami lesz, az lesz. És jó, azt tudod, hogy jó buli lesz, mert a szívosoknak csak jó buliaik vannak. Aztán a következő adásban elmeséljük. Így van. Na. És bemutatjuk. Na. És bemutatjuk. Ezt majd kivágom, jó? De csak egy ilyen kockás. Akkor jövő héten még bemutatjuk, hogy az milyen volt. Már ha emlékszünk rá, hogy milyen. És ennyit lettünk volna mára. Holnap is Szerintem inkább az előzőt hagyjuk. Na jó, sziasztok! Sziasztok, ciao. Fly, you fools!